Kedves nézőink! Március 8-án a nőket ünnepeljük. A Nemzetközi Nőnap létrehozói szerint az egyszerű, de mégis történelmet alakító nők napja, ami a nők évszázados küzdelmét eleveníti fel, melyet az egyenlő jogokért és lehetőségekért vívtak. Az első március 8-hoz köthető esemény 1857-ben történt, amikor emberibb munkafeltételeket és magasabb fizetést követelő textilipari nődolgozók tüntettek New York utcáin. A nemzetközi munkásmozgalom fejlődésével a nők emancipációjának kérdése is egyre inkább előtérbe került. 1866-ban az első internacionálé, vagy ahogy másképp mondjuk Nemzetközi Munkásszövetség első kongresszusán határozatot fogadtak el a nők hivatalszerű munkavégzéséről. Ez a határozat annak a régi hagyománynak kívánt véget vetni, miszerint a nők helye kizárólag otthon van a tűzhely mellett. Az 1889-ben kezdődő második internacionálé alakuló közgyűlésén Clara Zetkin beszédében hirdette a nők jogát a munkához, az anyák és gyerekek védelmét és a nők széleskörű részvételét az országos és nemzetközi eseményeken. 1990-ben az Egyesült Államokban tartották meg az első nemzeti nőnapot, február utolsó vasárnapjára, 28-ára igazítva. 1917. március 8-án Oroszországban nők tüntettek kenyérért és békéért. 4 nappal később polgári kormány alakult, mely szavazójogot biztosított a nőknek. Ezzel vált véglegessé a nőnap dátuma is, mely a világ legtöbb országában március 8-a. Magyarország a nőnapi felhíváshoz először 1913-ban csatlakozott, amikor az Országos Nőszervező Bizottság röplapokat osztott. 1914-ben már országszerte rendezvényeket szerveztek. A Rákosi korszakban a nőnap ünneplése kötelezővé vált, és az eredetileg különböző időpontokban rendezett nőnapot 1948-tól szovjet mintára március 8-án tartották meg. A rendszerváltás után a nőnap Magyarországon is elvesztette eredeti munkásmozgalmi hangulatát, helyette a virágajándékozás dominál. A következőkben 12 sótvadkerti férfi vállalkozott arra, hogy a Nemzetközi Nőnap alkalmából költők, dalszerzők által papírra vetett gondolatok és dallamok által elismerésüket, hódolatukat, tiszteletüket fejezzék ki a nők iránt. Fogadják szeretettel Udvarhelyi Attila, Köller János, Martin Péter, Tóth Gábor, Vince Tamás, Haskó Márk, Lakatos Attila, Légrádi Andor, Nagy Zoltán, Rigó Mihály, Városi Ferenc előadásában ünnepi összeállításunkat. Hallgassák szeretettel Adi Endre, Antoni Sándor, Aranyosi Ervin, Szalai Pál, Szuhanics Albert, Vörös Sándor verseit, valamint a Felkelő Nap háza, Johnny gitározik, O Sole Mio, Ha egykor szerettelek, az most van, Amazing Grace és a Közel hozzád Uram című számokat. Thank you.
Ó, nő, te vagy az élet nagy csodája, szépség és öröm, mind belőled jő. A nyugalom, a szeretet hazája, te vagy a biztos, éltető erő. Te vagy a startkő, az élet vizénél, s te vagy a cél, amiről álmodunk. Szegények lennénk, ha nem értünk élnél, üres és halott lenne otthonunk. Kislányként mosolyt csalsz te minden arcra. Kedvesként te vagy a bűvös szerelem. Társként felkészítesz a mindennapi harcra, mindig a jobbik felem vagy nekem. Nélküled az élet olyan sivár lenne, nem lelném benne soha örmöm, ezért is írlak mélyen a szívembe. Ó nő, a létezésed szívből köszönöm. Mi a nő nekünk? Az egész világ maga, a szüntelen változás, az anya, akinek a testén át e világba léptünk, az első és végtelen önfeláldozás. Ő őrzi első lépteink, törli le könnyeink, testéből etet, szeretetéből nevel. Mindig megbocsát, ha kell, és soha nem enged el. Ő a fény, a meleg, és minden, ami jó. Semmihez sem fogható, semmivel sem pótolható. Ahogy tudatunk lassan a világra nyílik, ő maga is átalakul, megváltozik. Előbb éteri szépség, ideál, trubadúrok álma, költők ihletője, szerelem és őrület forrása. Majd társunk a jóban és rosszban, életünk néma napszámosa. Vetett ágy, vasalt ing, étel és ital, kedvesség, szerelem, a test gyönyöre, az apokalipszis kínja és a mennyország ígérete. Mindez ő egy személyben, lelkünk másik fele, aki értünk létezik, és mi ő érte. Köszöntöm hát őket, a nőket, kívánom nekik mindazt a szépet, amit érettünk ma, és minden nap önként megtesznek. Vannak lányok, nők, meg nénik, anyukák, meg nagymamák. Vannak Katák, Erzsik, Évik, Zsuzsák, Jutkák, Marikák. Sorolhatnám a neveket, hiszen szép számmal akad. Mindegyikre gondoljunk most, ne legyen ki kimarad. Mennyi, mennyi kedves angyal szebbíti az életünk, segítenek szebben élni. Mennyi nő is van velünk? Az élet szegényebb lenne, és a lét boldogtalan. Köszöntsük hát fel a nőket, mert a nőnap pont ma van. Ünnepeljük hát meg őket, tőlük csodás a világ. Legyen apró figyelmesség, számukra pár szál virág. A nő tetőtől talpig élet. A férfi nagyképű kísértet.
A nőé, mind mely élő és halott, úgy, amint két kézzel megfoghatod. A férfié, mindenről egy csomó kétes bölcsesség, nagy könyv, zagyva szó. A férfi, akár bölcs, vagy csizmavarga, a világot dolgokká széthabarja, és még zúg körötte az egy örök áram, címkék között jár, mint egy patikában. Hiában száll be földet és eget, mindig semmiségen átüget, mert hol egység van, részeket teremt, és névvel illeti a végtelent. Lehet kis ember, lehet nagy vezér, alkot, s rombol, de igazán nem él. És csak akkor él, vagy tán csak élni látszik, ha nők szeméből rá élet sugárzik. A nő mindennel pajtás, eleven, csak az aprózó észnek idegen. A tétlen vizsgálótól összefagy, mozog és mozgasd, s már királya vagy. Ő lágy sóvárgás, helyzeti erő, oly férfit vár, kitől mozgásba jő. Alakja, bőre, hívást énekel, minden hajlása életet lehel, mint menny a záport, bőven osztogatva, de hogyha bárki kétkedően fogadja, tovább libeg, s a legény vérig sértve letottyan címkéjének bűvkörébe. Valóság, eszme, álom és mese úgy fér hozzá, ha az ő köntöse. Mindent, mit párja bölcsességbe ránt, ő úgy visel, mint cinkos pongyolát. A világot, mely észnek idegenség, bármeddig hántod, mindig ő néki fájtla. És végső, királynői díszruhája, a mesztelenség. Nőnap alkalmából szeretettel köszöntünk titeket, kik az élet viharában is velünk vagytok szüntelen. Talán nem is tudjuk mindezt megköszönni, de szívből tudunk mindezért szeretni. Köszönet és hála nektek mindenért, a jó Isten áldása szálljon rátok mindezért. Életünkben göröngyös út is vezet, velünk vagytok akkor is, és nyújtotok kezet. Szeretettel és hálával tartozunk néktek, kik az életünket szebbé
és boldogabbá tettétek. Mellettünk vagytok egy életen át, hűségünket, szeretetünket nyújtjuk cserébe érte át. Életünkben a leghűségesebb társunk, bármerre is jártok, mindig hazavárunk. Nélkületek az élet semmit se érne, mint tengervize, mi partot sose érne. Szeretünk titeket egy életen át, kik szívet és életet adtatok cserébe át. Mint napsugár, az életünket ragyogja át, veletek vagyunk az élet viharán. Köszöntünk hát titeket meleg szívvel, az életben soha el nem múló szeretettel, zsenge virágillat harmatozza lelketek, hogy a sors viharában is boldogok legyetek. Kívánunk sok erőt, egészséget, minden évben szerencséket. Szemetekben könny sose legyen, napjaitok vendége az öröm legyen. Nőnap alkalmából minden jót kívánunk, mi férfiak, szívünkbe, örökre titeket zártunk. Karcsú bokájú március, telész az ifjú lány, ki tündérszárnyokon jön el új tavasz hajnalán. Fény, napsugár arany hajad, szemszíned ibolya, dédelgetett kis tavaszt, miképp egy jó anya. Ímé, eljő a nagy ünnep, köszöntünk, nőinem. Csak veletek lehet örök az élet, s szerelem. Férfi párja, szépség, család, otthon, gondoskodás. Jövőnk álma, szívünk vágya általatok csodás. Tavasz illat, édes hölgyek sóhaján kis lepke, hőnvonzó vágy, szívszerelem álmok végtelenje. Ünnepeljünk, március 8 megérintesz minket, szebbik nemnek adjunk bókot, s férfi szíveinket. Hisz minékünk, ez a világ, nélkületek nem kell, nő és férfi, kéz a kézben, így ember az ember. Március 8 üzenete, megújul a világ, s tündérkertjének közepén nő a legszebb virág.
Ó, drága nő, én minden nap csodállak, és fejet hajtok szépséged előtt. Belőled jön az éltető varázslat. Te adod nekem a teremtő erőt. Nélküled bíz a férfi gyenge lenne. Érzések nélkül, anyagból teremt. Mindaz, mi szépség, élő csoda benne, azt tőled kapja, s ez oly sokat jelent. A múzsa nélkül a vers dallamtalan lesz, az élet sivár, az otthon meg kihalt. Kiszáradt magra, életvizet öntesz, és lám az életvirágja kihajt. Dalos madár vagy, ki puha fészket bélel. Gondoskodással tölti napjait. Általad készül a mindennapi étel. S lelked, mi annyi szépre megtanít. Ó, drága nő! Soraim hozzád szállnak. Minden szavam lelket símítja meg. Hálás vagyok, és örökké csodállak. Nekem minden nap nőnap, nem csak egy. Egy fényesebb nap, amely csak róla szól. Vajon ki ő? A szíved válaszol. Hogy lénye neked, és nekem mit jelent? Ott volt a múltban, betölti a jelent, s jövőt alkotni, lénye inspirál, lüktető fény, egy végtelen spirál, mely születéstől figyeli lényedet, s általa értett csupán a lényeget. Világkapu, rajta átjutsz a földre, bár más, mint te, meghatároz örökre, körülvesz, mint egy csillámló patak. A nő csoda, akármit mondanak. Kíséri lépted, legelső indulásod, általa bővül gyermeki tudásod. Érezni, élni csak tőle tanulsz, nélküle csak a végtelenbe húsz. Újra és újra belép az életedbe. Táplálja a lelked, a testedet etetve. Az egész lénye önfeláldozás, állandó mozgás, örök változás. Minden, mi szép a szívnek és a szemnek, most egybegyúrva benne ott lebegnek.
s bár elnéző, de mindig mást akar, kit szívén át érinthet csak a kar. Szeretetével ápol, megvigasztal, étellel telik általa az asztal, s mint madár úgy épít puha fészket, s mint őrangyal úgy óvja az egészet, s ha jó az est, megveti puha ágyad, ha szomjazol rá, csillapítja vágyad, s bár néha kelthet vihart, zivatart, de megnyugszol, ha két karjába tart. Mennyei szépség és olykor gyötrelem, odaadó vagy épp könyörtelen, néha az élet szép harmóniája, s olykor a földi értelem halála. A szerelemnek földi helytartója, az életnek fűszere, tiszta sója, s minden, miért még élni érdemes, tudod, a nő az mind tökéletes.